Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Ez itt a We Are Gaming Hungary, gyerekek! Hát nagyon megcsapatom itt ezt a Contraband Police-t az új csatornára, meg hát ugye most már az a nyakamban van ez a Crimson Fall, úgyhogy föl kell készülnöm, addig ezt be kell fejezni. Hát rangsorban még azért mondjuk nem vagyok ott még mindig, de nagyon közel vagyok. Pár nap választ el, hogy itt megjelenjek. Ha 91-en túl leszek, akkor már valami van. Igazából nem tudom mi. Mondjuk ő 96-ot ment a következő. Hű, more! Hű, more. Mondjuk azért kereskedésbe odaverek. Ott elég rendesen itt mindenkit, ahogy elnézem. De hát, ja, a napok számába azért itt kell egy kicsit mennem, hogy itt valami legyen. Hű, ez nem lesz egyszerű. Hát jó lenne 100 plusz napba. Az jó lenne. Hát majd meglátjuk, gyerekek. Úgyhogy zsamolamó. Úgyhogy, ja igen, és azt elfelejtettem mondani, hogy iratkozzatok is fel az új csatornámra, ahol a szóló tartalmaimat fogjátok látni. Ezt a részt is ugye itt fogjátok megnézni, vagy itt tudjátok megnézni, úgyhogy na, csapjunk bele. Nézzük meg húgyosékat. 84 nap, alakul ez more. Na, mondjuk a pénz azért eléggé fogyogat, nem tudom mi lesz ebből. Na mindegy, zsámó. A Stavskovarisú, úgy infláció egyből, a kurva nénikét, Totovácsnája. Egyből 2600 dollár, ez a rohadt drága, ezt a csövest még mindig keressük, hű, more. Hát állj, várja, megborotválom a húgyost, mert reggel mindig borostás, ott rohadjál meg menács minu. Azt se csinálsz semmit úgyse. Na, egyből egy kis polákkal indítunk, hála jó Istennek, de ez legalább nem a halálos iram 48-ból jött, ez csak egy sima. Duduraki. Várjál, papa, jövök. 840 jó lesz. Hát állj, pályász uram. Biznisz valami? Nincs. Akkor papírt pattints ki, mert homlokon verlek. Átmatúr. Na nézzük. Crystal Oper az. Crystal Oper. Azt mondja D085, 61, 63, 82 január. A szeptember, a súly jó. Influenza. Hát azt hiszem ez jó, még belefér. Igen. Crystal Oper. Eddig jónak tűnik, fater. Na nézzük. Az 2. Az 2. Az 2. Hát akkor ez is jó. Na nézzük tovább. Hát azt látom, hogy a tükör az mondjuk ugye elfáradt, meg a lámpa. Meg a két tükör, meg még mintha egy gumi is lenne. Ez a lapos gumi. Törött lámpa. Zwei Stück tükör mo. Ez a TLY 8370 RD. Az jó lesz. Volt ott valami? Nem lapos ez a gumi, öcsém. Jó van, válságot ereszni. Madre bronyéze, maradjál ott már. Ki ne szálljál nekem. Madre bronyéze. Esküszöm, úgy láttam, mint lapos lenne a gumi. De nem lapos, nehogy ezen menjen el. Az nincsen bronyéze. De mondjuk biznisz sincs. Ablak nem törött, én nem látom. Ha azt mondja törött, akkor hazudik. Na jó van, more. Jó Isten áldjon meg egy takaros lyufejjel. Azt hiszem ez mehet. Jó van, húzzá innen, de nagyon gyorsan. Na meggondolom magam. Segodajna. El Zenito következik. Mi az ott utána? Egy Niva van. Meg valami szar megint. Na nézzük. Bronyéze Dilo 20. Nagyon helyes. 1040, az még jó. Átállj Potter. Biznisz megint nincs. Papírt adj át, Matúr. Nézzük ezt a szart. Súlya jó volt, ugye? Jó. Na nézzük, fiam. Jaj, ez tré lesz itt a papír. Anton Stepanov. Azt mondja, Anton Stepanov az mondjuk jó. 239, 93 U. Hát ez erősen le is járt. Influenza. Az jó, Anton Stepanov, az jó. Hát itt a háttér, ez itt nem jó, dokumentum háttérre probléma lesz. A bélyegző az szerintem jó lesz. Zenit az jó. Na nézzük tovább ezt a fost. Azt mondja 1, 2, 3. Ott van egy egyes. Az azt mondja, hogy 4 egybe vagy mi ez? 4 1, aha. A szett az itt egyben van. Ott is, meg elől is. MZS 1575. KW is jónak tűnik. Oké, fasza. Megvan minden. Nincs semmi húgyos fejű. Hát nézzél már ilyen okosan. Jó. Hát bronyéze ez jónak tűnik. Jó van, Mo.
Jó az a izé, bélyegző. Most már megnézem, bazd meg. Mi ez? Akarisztán? De szerintem az jó. Aha, az jó. A papír az biztos szar. Potter fej stimmel. Jó, bejelöltem, úgyhogy viszlát. Hát, miért ne? Hát szar volt azért. Bronyéze van nekem, amúgy cuccom még kell, hogy legyen. Hú, hát nem sok mondjuk. Na, itt van ez is. Damarla, 1370. Solek mo. Na, a pofámba nyom már bele. Prop saját tevek, fog már be. Kontrolla. De ímore. Ímore, megborotválkoztál? Kár volt. A fotó az biztos szar. Meg szerintem a bélyegző is úgy nézem. Azt mondja, hogy Fikret Lysenko. Volt ez már itt. Fikret Lysenko, két budival. 94.08. 455 rész. Szeptember. Látogat. Augusztus 24. Ez kicentiszted mo. Influenza. Június. Fikret Lysenko. Ezért megnézem ezt. Mi ez? Erkely, de szerintem az nem jó. Hát úgy, ahogy beszélsz, barátom. Megnézem ezt a papírt is. Mondjuk ezek jónak tűnnek, de a bélyegző az biztos, hogy tré. Azt jelöltük is. Na nézzük tovább, fiam, mi van itt. Fejed mögött valami? Lábadnál, nehogy itt nekem itt okosságban legyen valami kis cucc, egy kis Cobrettino de la Mancha. De Luca di Ezvedo, azt mondja DPY. 7465YL. Ez jó, ez itt megvan. Nyisd már ki, te gyászfejű. Jó lesz az ide. Itt is megvan minden, azért benézünk ide, most sose lehet ezeknél tudni. Ez is jónak tűnik, itt sincs semmi. Hátul is megvan minden. Jó van, bronyéze. Súlya jó volt, ugye? Még egyszer inkább rámérek. 1370 az még jó. Jó van, szerencséd van, Potter fej. Vagyis hát annyira nem, mert mehetsz haza. De amúgy a többi jónak tűnik. Fikret Lysenko. Ránézek még egyszer. Jó, elutasít, boy. Viszlát. De rohadtul vége van. Annyira vége van, hogy nagyon. Még egy zenit. Még egy zenit. Érjük csak meg, 900 az jó. Szenyonára bronyéze, propsájács. Na, végre egy kis biznisz. Hát, annyira biznisznek nem nevezném. 33-ig krumpli. Hát nem tudom, az mennyire jó nekem. De 15 ér a budi papír az viszont nem olyan rossz. 33 a krumpli, ezt sok hallom. Jó van, átmálad ide, zserbó. Budu, pariatko, hú, ez jó szar. Azt mondja, Taner Kusiev, Taner Kuliev, na a név se jó, te kula. Influenza, augusztus, még ez se, de a 2 hét elment, az jó. Taner Kuliev, azt mondja, UG 65, 0855, október munka, 82, de február. Viszont a bélyegző is szerintem a háttér is szar. Mi ez? Erkely királyság, igen. Hát a bélyegző biztos, de szerintem ez se jó. Úgy, ahogy mondod, akkor jelöljük a bélyegzőt, ne pazaroljuk itt az energit. Na mi van itt, fiam? Úgy látom, lószar. Azt mondja DLI, 52, 35, az meg 34. Akkor a regisztrációs szám is tré. Még valami? Tükör van, lámpa van. Semmi, semmi. Ez csak a büdös lába, jó? Jó van, more. Várjál, csukd vissza, te hülye gyerek. Volt egy kicsi biznisz, de mondjuk azzal nem megyünk messzire, a kép az jó. Jó van, elutasít, boly, viszlát. Nyetápot, hát ez nyetápotos volt. 2006-os rezsinél most már nagyon kell itt nyomatni. Így is -1000-re így nyitunk, hogyha izé nem csinálunk semmit. Ez nem ő? Nem, csak nagyon hasonlít. Ez szemüveges. Solekmo, megjött néma leve. 60? Mi az anyád? Jármű típus se volt jó. Föl se tűnt. Hí, more. Be is néztem egyből. 1350. Na nézzük, mi van itt, fiam. 73. Az már jó. Bázd meg is, tehát nem vettem meg a krumplit. Sokat nem kerestem volna rajta. Mosószerem meg nincs is.
Jó van, Morás, se veszed meg. Átmatúr, de köszönni anyát fog, gondolom. Csafkár Duduri. Itt van Duduri. Duduri úr influenzával. Ez jó. Csafkár Duduri. 46.9 OP, 769, 82 április, látogat Varila, 1580. Kép jó, papír talán jó. Ez mennyi hűtő? Egy hűtő. Aha, az jó. Aztán VQI, 91, 56 OB, az is jó lesz. Duduraki. Eddig ez így nagyjából jónak tűnik. Nagyjából jónak tűnik a fostalicska. Jó, kiváló. Hát, nem tudtam belekötni annyira. Na nézzük tovább azért itt még, hogy ez, hát de szerintem ez jó, öcsém. Dudurinak ez jó. Jó van, menj innen el. Segodajna. Mínusz 60. Áj, de jó. Kár volt érte. Dilo 20, nagyon helyes. 5390-nel operálunk, fiam. Szenyonáramó. Gyere, savas eső, várj, van itt egy kis biznisz. Na végre. Hát... Egy kettes van rajta. Á, gyerek, hát ez... Lófasz és esti fény. Kávé 39-ért. Az se túl olcsó. Veszek kettőt, már nem lehet tudni. De mondjuk ez nem volt olyan nagyon olcsó, de legyen változatos. Sergio Hiop. Vagy mi? Sergio Hiop. Sergio Hiop. Y40L, TY5I, September Transit, az is September, Influenza, Junius Sergio Hiop, Illich, 6230-al, ez jónak tűnik eddig. Egyesült Rally, az jó. Addig még jó is lehet, ha nincs kobrád. Nézzük, nézzük, fiam, nézzük. Na, itt nem látok szart se. Ez is jó, tükörök is vannak, ZKS, 3957 OV. No. Eddig Duduraki. Hátul is jó minden. Ó, hogy a... Na most abból meg szart se látok, öcsém, de az 2 biztos. Mennyi van abból? Gyógyszeres láda 3, persze, hogy 3 van. Ennyi legyen. Azt mondja 3, igen, azt most már nem veszem ki. Ez 3. Azt mondja, ez 2, 4, 6, 8, 9. 9, 3, 2, 1. 9, 3, 2, 1, és az 5 darab. Igen, hát ez még stimmel is, az ide benézünk. Jó van. A gyere, tüdőrák, lett egy kis meló. Hát szerinted pakold el? Maximov. Jó van, elpakolta legalább. Hát abban nem tudtam megint belekötni semmibe. Savas esőfej az jó. Jó. Elméletileg ez mehet. Súlya jó volt, hát ezért még arra ránézek még egyszer, de van 5000. Aha, jó. Oké, viszlát. Hát lista. Következő. Dilo 20. 2290. Hát egy csomó. Na nézzük, mi van itt. Már jobban néz ki. Ez már kicsit jobban néz ki. Ez már egy kicsit jobban néz ki. Hát hogy megvettem a kávét. Csak hogy nem vettem meg a 3-at. Na mindegy. Ezt sose lehet tudni. Hát nyilván. Na nézzük. Hoppá. Azt mondja Fityma. Ja nem, Fatima. Fatima Javuz. Fatima Javuz. Ez a papír szerintem szar lesz. Influenza augusztus 11. Hűha, ez már necces, úgy. Fatima Javuz. 07 K773B1. Június. Hát ez se túl jó. Kereskedelem. Azár V 2890 az jó. Szerintem itt ezzel a papírral is baj lesz. Mi az Albarach? Hát igen. Ahogy mondod, fiam, ez itt nem jó. Ez itt nem jó. Gyász van itt ebbe, gyerekem, gyász van.
ASR 3185 JG. Az jó, ott nincs benne semmi. Ablak ilyesmi van, úgy látom. Ezek jók. 4-1-be van. 4-1. Hátul is megvan minden. Itt is megvan minden. Jó, megvan, ez így jó lesz. Akkor a biznisz is megvolt. Hát akkor az elutasít, boly. Viszlát. 11 óra. De rohadtul vége van. Na, az már billeg, mint szarka a dögön, ott van egy lukas gumi. Még vannak ott még ketten, az biztos. Ja. 4170-nel operál. Szenyonára, átálltse fater. Dilo 20. Na nézzük, mi van itt. 28 év benne, hogy kis krumpli van. Vegyünk egy kis krumplit. Nem olyan nagyon rossz. Jó van, Terence Hill, papírt adja. Grotálok én, azt mondja, Suren Boyan. Suren Boyan, influenza, június. Az még pont belefér, nem? Aha. Suren Boyan, PPB 9, NDBL szeptember, december, Grazduk 4-2, várja, mi volt? Nem volt ez sok? 4-1-70, kiszámolta rendesen. Ablakok itt vannak, Suren Boyan. Azt mondja, tükör, gumi lökhárító. Aztán gumi, tükör, lökhárító, azok itt trébe vannak. Fundra tejet, fog már be a pofádat. Véletlen szálltam be, amúgy is sekszag van. XLD 6504 KF, az jó. Az meg az mi? Az is mosógép, az a 2, 1, 1, 4. 2, 1, 1, 4. Igen, az jó, és akkor meg 9, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Az mondjuk stimmel legalább. Na, mi van, pingvin? Megérkeztél te is? Azzal sem megyek sokra, de legalább néha pakol, ha kell. Jó, elméletileg ezek jók, szerintem az jó. Papír jónak tűnik. Jó, hát az elméletileg mehet. Ha befuthatnom... Jó van, ne ordítsál már. A 250-es már befuthatna. Kéne a lé. Papa! Hát mindjárt dupla lukas gumival, Dilo 20. 1230 fater. Átálltsa, papírt adja. Nem vagyok sámán amúgy, de viszont lapos gumid van 2. Ez már így jól indul. Azt mondja, Azade Unal, az igen, Azade Unal. 874D, 270M, január, de 82 turista, március, az is 82 zavedeze. Polió! Hát apikám! Hát nem tudom, ezt kutyáknak adják ilyen, vagy mi ez? Veszettség ellen, vagy paranyica, vagy mi az? Nem is paranyica, mi az? Parvóvírus, vagy szopornyica? Igen, a szopornyica. Hát akkor ez nem sikerült. Ez nem sikerült, itt a belépési szabályoknak ez nem felel meg, drága barátom. Itt benyaltad a braid, de azért még lehet más is. Ablak az van, itt van ablak. Nem tudom eldönteni, de van, jó. Viszont nincs lökhárító. Azt is jelöljük, igen, lökhárító nincs. Minek az? Ez jó. Ott nincs egy karosszéria elem sem. Ott mintha csak nem kobrát láttam, mintha bevillant volna. Nem, ez csak a fény, jó van. Egy lámpa is. Úristen, NVH 0318 ZC az jó, az üres. Jó van, bronyéze. Azade. Elutasítva, boly. Papír az talán jó. Mindegy, menjél innen el. Ez a lényeg.
Dainara, hát ez Dainarás volt. Úgycsó, mennyi az idő? Ó, bőven jó vagyok, 3 óra. $1780. Bronyéze. Ó, várjál! Várjál, Mo! Ezt vissza tudod venni. Mi van nála? 37 ér. Ez 44, ez sokallom. 15 ér budi papír. Az még nem olyan rossz, azt megvesszük. Várjál, Bronyéze, szálljál már ki, te vagy az Attila. Gyere, fiam! Ó, már nagyon vártalak, kellett a 250 a nap végére. Bronyéze. Szép vagy, rohadjál meg, de ő az. Befutott Attila is. Gyere, Mo, mutatom a helyedet. Nyéta. Hát nyírtad volna le a hajad, szakállat, hát így köröznek, te hülye, egyből észrevesztek. Na ugye, hogy te voltál, az rohadják ki. Akkor ez is megvan. Tüdőrák. Ne menj számolni, mert nem tudsz. Állj meg, állj. Hát szerinted pakolj el, more. Na természetesen elvtárs. Erről van szó. Jó van, gyika. Utrosna. 1.60-ason volt? Vagy 2? Vagy 1? Szenyonára, milyen jó napot este van, hülye gyerek. Na hát mit hümmögsz, te? Vidd el innen ezt a csövest. Duduraki, az. Jó, nem volt ez olyan rossz. 1.60-asban, úgyis mínuszos, tehát mondjuk itt most már nem lehet kitermelni a pluszokat. Itt inkább már csak ki kell tartani, ameddig lehet. Mínusz 1000, hát igen. De hát ha még ilyen mínusz 1000-ekkel megyek, akkor is van egy bő erős 10 nap, úgyhogy az még jó lehet. 94 mondjuk, akkor sincs meg a 100. Hímare. Na mindegy, folytassuk. Nézzük meg, mi lesz ebből. Szar vagy kalaposinas. Stajács! Influenza támadás van még mindig. Nyissuk meg a putrit. Solekmó vagy Atácse. Szerintem már nagyjából kifogytam a raktárban is. Jön az első gyászkeret, addig megnézem. Hát ja, nincs már semmim. Annyi, amennyi itt az inventoriba. Na, itt az első. Nézzük meg. 4080 lehet jó. Solekmó! Na, mit nézel? Na várja, van itt valami. 33 év vodka. Mondjuk jobb, mint a 40, azt elvinném. Kus, papír. Nyilván, hogy szükség van rá. Abror Gambat, az jó. P071, 9 szeptember, március 82, kereskedik, influenza, június az jó, Abror Gambat, 4002 grazduk, mi volt ez? Ezt most annyira nem néztem, 4080. Kicent tiszta ez is. YWO 9634 HP jó lesz. Azt mondja 2, ez a 2, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 8, 1, 4, 2, 8, 1, 4. Aha, az is jó. Nézzük a fostalicskával, minden rendben van-e. Egyelőre úgy tűnik. Megvan mindene. Jó van, büdös szájú, meg vagyunk. Itt a papírod. Robotszátomó, mehetsz. Hát lista. Semmilyen lista nem volt itt. Dilo 20, nagyon helyes. 5730. Ez jó lesz. Ó, ez már be van törve. Szenyonára, Mo! Na mi van itt? 63 év. Hű, bore! Megkéred az árát. Hú, de jó, hogy megvettem a vodkát, látod? Látod milyen jó, hogy megvettem? Most nem tudok neki eladni most. Terence Hill nincs itt, add a papírt, pap. Milyen sámán? Nincs itt sámán. Viszont törött ablak van, azt el ne felejtsük. Azt mondja Vladislav Ponomariov. Ez is jár ide, Vladislav Ponomariov. Ponomariot. Hát akkor ez se stimmel.
JKW3 2E3S augusztus 11. Hát akkor az is szar. Nézzük, influenza, Julius, Vladislav Ponomariov, mondjuk a stimmel, 6230 meg az Illich. Az még jó. Nézzük, nem a kobrás a gyász. Talán nem. Bazd meg. Tükörlökhárító lámpa. Azt mondja, hogy lámpa, tükör, lökhárító. Ez biztos, hogy tré. Hát röfög, béget, búgat, minden van. Ez megvan. Itt egy lapos gumie. Még egy kéne, aztán meg vagyunk, de hát karosszéria van. NBY 2431 KR. Jó, nézzük az állatokat. Egy tehén él, két csóró disznó. Egy disznó, két tehén. Ez a pont fordítva van, more. Rakománylista, nem jó. Jó van, mehettek. Jó, nagyon jó. Szóval a súlya meg jó volt. 5730. Jó van, more. Ponomariov, meg vagyunk. Majdnem jó igazából, de szar. Úgyhogy... ezt még megnézem, ezt a... Szerintem ez jó. Akkor is. Kicsit rühesek az állatok, egyfolytában rázzák magukat. Jó van, az jó. Bélyegző is jó. Jó, viszlát! Mehetsz. Diner, hát ez ilyen. Lada de Niva. 1420. Hát csomó. Szavasz Potter fiam, add a papírt. Amúgy Dilo 20, az jó. Na rotáljunk, azt mondja Túli Kikori. Túli Kikori az. Túli Kikori az jó lesz. S79B9 KP4. Február 82. Szeptember az jó. Influenza. Jó lesz Túli Kikori. Addig ez még így jónak tűnhet. Varila 4x4 1580-nal. 1, 2, 3, 4, 5. 5-2. 5-2 is jó. JZG. 1808 VY is jó. Csóró tyúkok itt autóba szállítják őket, ez a beszarás. Jó lesz, fiam. Egyszer ezt itt jó lesz. Jó van, bronyéze, ez is megvan. Még sincs este. Papír is jónak tűnik nekem. Jó van, mehetsz. Kikori. Na, okosan. Propsájács. 1690 Barcna kontrolláltácsa. Hatácsa. Kopromota 44, ezen csak egy 4-es van. Ez 26, 18 évenne. Van egy 3-as, nem sok. De lőjük be neki. 34 cigi. Adjál 2-t. Akkor vigyél még egy budi papírt, hogy kompenzáljunk. Na. Hát Batúró. Na nézzük Túró. De ő az. Vladislav Korolov. Vladislav Korolov. Podgyász. Majd 9 lesz. VDAL. Z13 október. Influenza. Ez még jó, ugye? Ez még jó. 2 hétben benne vagyunk. Vladislav Korolov. Papír jó. Azam 72. 2 tonnával. Ez jó. Nehéz szar ez. 1690. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. Meg stimmel is. MAF. 2889 TS is jó. Nincs betörve semmije. Megvan a tükör is. Megnézzük az elejét. Ez is jónak tűnik. Csapkodja, mint a klozet ajtót. Na jó van. Meg vagyunk, favágó uram. Nem találtam igazából semmit, és szerintem a papír is jó.
Ja. Jó van, mehetsz. Hát lista. Kispolák, és ez most már halálos iramban 405. Mindjárt egy lukas gumival, hát ez csak lassítja. Törött lámpa. 840, jó van, Barca kontrolla, fog már be a pofát. Solekmó, papírt adja, kicsit szakadt a gépsárkány, de nem nagyon zavar, azt látom. Badar Zahari. Badar Zahari. 6RJ5, HC45. Március, de 82, turista, április 82, influenza, június, Badar Zahari. Mikróz. Eddig jó. Viszont amit láttunk, az törött lámpa volt, lapos gumival. Hiányzó tükörrel. Most már azt is látom. Igen, ablakod van itt? Nem, nincs. Azt mondja, hogy törött ablak is játszik. Na mi van itt? Azt mondja 1, 2, 3, 4. 4 csomag az biztos van. RFY, 1455 VY, igen. A 4 csomag jó, még 2 szappal lesz itt. Ah, kurva nénikét. Cobrettino de la Mancha Diaz Vedo la Sánchez Prego del Bulboa. Las Luncineas el Corzo, muchachos, gracias. Prego, savatti di los. Skulanos, büszke? Hát szállja csak ki, onnan olyat verek a tért kalácsodra, hogy összehúgyazod magad, gyere kifelé, kutya. És akkor még pakolhatok is ki. Húzod itt az időmet, te csöves bánat. Az meg adarész, ott is van egy. Megtömte a polákot. Nekem te ne ugass, hogy takarodj. Egy kicsit finomítottak a fordításom, mert itt nem takarodj volt előtte. Ó, te szardarab, most szedhetek ki. Ó, bul alatt is volt egy. A PVC-be, oda néz. Durva durásos. Szedhetek ki mindent, te csöves. Kell pakolgatnom a szarodba. Azt mondjuk nem látok, azt mondjuk azért szed föl. Durva durás. Motortér. Egy már épp hülye gyerek, nem látok tőled rendesen. Jó, még itt láttunk valamit, aha. Szappanba is van valami okosság. Na az asztaltűs, tehát ez drága volt, te hülye gyerek. 2 skuló. Nem meg vagyunk. Tüdőrák, gyere pakold el ezt a szart. Szerinted mi lehet, hülye gyerek? Miért jövök ide hozzád? Hát... Ez ennyi fékegyelműt egy rakásra, de tényleg. Ezekben már nincs. Itt már nem látok semmit. Hát remélem megvan minden. Mondjuk ez lehet, hogy hiba lesz, ha nem szedem ki, úgyhogy kiszedem. Nehogy itt alatta is legyen valami. Ja, de várj, már kiszedtem. Bocsánat, tüdőrák, hülye voltam, pakolj már vissza még egyszer. Legalább egy kicsit mozogsz. Itt 2 cigorilló között. Na gyere, api, mutatom a helyet. Szarügy. Megbuktál, csöves. Egy viszlát. Jó van, pakoltassunk el. Ó, van még egy kör. Pakold is el. Hát mit hümmögsz? Pakolj el. Várissú. Nagyon jó. Dilo 20. Meg is van. Következő. Lámpa az nincs. Tükör sincs. Jó. 2080. Lámpa tükörrel azt tuti. Hát csak kopasz. Minek örülsz? 6-os dobtál? Mi van itt nálad? Mit veszel? Semmit. És én? 32 év vodka, az nem olyan rossz. 22 év a cigi sem. Jó. Hát már lad ide. Pariatko. Na nézzük Pariatko. Azt mondja, Tamer iszik. Hát azt nem tudom, hogy iszik-e. Tamer iszik. Influenza július. Beleférünk. Tamer iszik. 3. USA 9F35. Október kereskedik. 1000 V. A súly az jó. Nincs nála semmi. Gyanús. Mi volt itt? Tükör, meg lámpa, azt hiszem. Az biztos tükör lámpával.
Azt mondja, hogy lámpa, tükör, OCA 7821 AM az jó. Hát ez két tükör nem egy. Még egy hiányzik. Oké. Szerencsére üres. Lakok vannak, lökhárító is. Ott is, itt is, amott is. Jó a mo. Robotszáltó mo. Nézzük meg még a papírt azért. Mondjuk nekem jónak tűnik, Albarach. Ez jó lesz most már akkor ezt is. Jó van, mehetsz. Kivételesen jó. Ahogy rosszat nyomjak. Csiszta, ne főkelté! Húgyos! Gyere! Este is megborotválak rohadja, meg olyan pofára esté, mi? Mi van? Vagy a dance? Novik. 5540. Szavasz fater, savas eső volt, látom, meg köszönni anyát fog. Ez így nem indul jól ez a közreműködés. Na nézzük. Hú, de szép vagy. Nuruddin Boulos. Volt ez már itt. Nuruddin Boulos. Influenza augusztus 22. Hát ez itt bukott el. Azt mondja Nuruddin Boulos. UU54. NZKK. Szeptember. Munka. Február 82. Hát ja. Megbukott a csöves. Az oltással. GMO 9046 WG az jó lesz. Hát itt talán nincs semmi. Aha, nagyszerű. Bassza, hogy meg ez is púpon van, de legalább jó van pakolva, szóval 2, 4, 6, 8, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 17, 1, 1, 3, 2, 1, 17, 1, 1, 3, 2, 1. Szerencséd van. Ez stimmel. Súlya az jó volt talán, ugye? 7540-nel, igen. Jó van, bulos. Vagy boulos. Nekem mindegy, hogy hívnak. Ezt mondja, Albarach, ezt még azért még megnézzük, hogy... Azt tudom, hogy nem jössz be, de... Hát, az meg jó. Azt meg bejelöltem. Jó, viszlát, boulos úr. Áldjon meg a jóisten egy takaros lyufejjel. Hárman vannak, mennyi az idő? Hú, azért bele kell csattintani itt a dologba. 900-zal egy zenit, az jó. Hát egy Varisú. Papírt adjad kifelé, propsajács. Mumszal. Hát, ez most nem lesz jó a Mumsz fiam. Ez most nem lesz jó. Meg mondjuk szerintem ez se jó amúgy, de az jó. Ja persze, hát 2 hét. Tahir Vilkov. 6 S2 PV 5F. Szeptember látogat. Április 15.310 Mumps nem kell. Tahir Vilkov. Név jó. Nincs rá semmi. Hála jó Istennek. Itt van minden. CKU 6814 UF. Jó van, Tahir. A többi az jónak tűnik. Jó van, Mo, meg vagyunk. Ez gyors volt viszont. Elutasít, boly. Dainara, hát szar. Inkább úgy gondolnám. Két lapos gumi már biztos. 1410. Hát hát more, papírt adjad. Hát még jó, hogy itt van, 1410, az még jó. Fikret Szabirov, az se jó. LV W47 F3 augusztus 7, akkor mondjuk az se jött össze. Meló, április 82, Influenza, Fikret Szabirov. Ez jó lesz, adjuk elő a lapot. Azt mondja, volt itt 2 laposba vagyunk, ez ki van törve? Nincs. 2 laposba vagyunk.
Ennyi a csomag itt. 4, ez biztos van. A 2 szappan. 4-2. 4-2. 2 lámpa lökhárító még. Azt mondja, hogy 2 lámpa és egy lökhárító. Nagyon jó. Aha, ez parádésan jó. Na nézzél már így, hülye gyerek. Szemed nyomom ki mindjárt. Na, azt mondja, hogy FJZ 6582 SY, az meg RY. Hát akkor a regisztrációs szám, és most látom, hogy a járműtípus is. Az sem jött össze. Van még valami fikret? Szerintem más nincs. RK, azt szerintem jó, de most már megnézem, ha így összejöttünk. Igen, az jó. Oké. Jó, elutasít, boy. Hát most mondtam el, fiam. Ennyi az idő. Hó, ez bőven belefér, még a kobrás is. Hát és úgy láttam, mintha ott lett volna valami, de nem vagyok benne biztos. 2130 nézzük meg. Atace Varisuco Bandiro. Van itt egy kis Cobrettino de Luncina. Diaz Vedo la Sanchez Prego. La Balboa. Avanti di la avanti. Avanti kopasz. Ne legyél ilyen flagma, mert olyat rád verek. Mi az? Van ott egy kis ez meg az. Előtte nézzük meg, mert itt biznisz is van. Meg ne sértődjél már, bátyja. 2 forint 20 filléré venni itt mindent. Egy vodkát megveszek tőled, mert több most ide nem fér. Na nézzük, mit hoztál, gyerekem. Ja. Látom, ne csipogjál, látom én is. Barcna robotca. Eldodenko. Van itt egy kis Eldodenko Prego. Itt is van egy kis Eldodenko. Jó, nem azt akartam leszedni, az véletlen volt. Ott is van egy kis Dodenko Prego Sanchez. Las Luncina. El Coimbra. Diaz Vedo la Sanchez Prego. Hát meg lehet, itt is azért lesz ez meg az. Ott van-e? Nem, az nem az. Nem, mert ott van azért. Nem bírom kiszedni. Gyere kutya, gyorsan lecsuklak. Hát azért, mert csomó szar itt van nálad. Szerinted miért? Jó van. Addig majom csapdázatok egy kicsit. Vagy csokis karikázzatok. Van egy kis szakállas ágyú, bármi lehet. Ezeket összeszedem gyorsan. Oké, ott is volt egy, az is megvan. Kis köcsög. Az ülésnél, de ott nem látok. Itt nem volt. Ezt kiszedtem, itt nincs. Ó, hogy rákegyem meg, még hozott egy csomó szart is, bazd meg. Legyen mit nézegetni. Menj már te meg arrébb, hülye gyerek. Ott van-e? Megvan. Ütőben nincs. Ebben sincs. Ebben hál' Istennek nincs, és nem is szaros. Szappanokba se látok. Jó, ha többi jónak tűnik. Hát nagyon remélem, hogy nincs több. Ezt nem szedtem föl, öcsém. Bazd meg, nem fér be. Jó van, Trixom, elpakolsz? Ne ülj már le. Nem látod, hogy még melóban? Még nincs vége a napnak. Hát utána elszívott, köcsöge. Dilo 20, megtaláltunk mindent. Dika? Milyen Dika, te? Nyomorult. Dika. Csak ezt az egyet még föl tudjam venni, leadjam a bajusznak az árut. Dika? Hát még így is mínuszosak leszünk, sajnos. Menjünk. Gyere, még szedtem 2-t, vidd már, meg az árut. Az még 400. Duduraki, tudom, Duduraki. Milyen jó napot, este van, te hülye gyerek. Na, jó, feküdjünk le. Hát ez azért már jobb volt. És nem tudom, ez most perfekt volt végig? Nem is tudom. Nem rémlik, most így hirtelen. Lehet, hogy volt egy 60-as. Mindegy, rég is nem volt rossz. 2006, hogy ez meg. És még így is 1015. Hű, more. 10 000-ünk van már csak.
Hát, az jó indulattal 10 nap még. Az 95. Hát ez nagyon necces lesz. Nagyon necces lesz, gyerekek. Puh. Na minden, majd meglátjuk. Egyelőre itt kell abba hagynom. Hú, hát igen. Necces, én azt mondom. 91-et mentünk, de ennél biztos, hogy jobbak leszünk. Tehát ez tuti. De hogyha mennyi helyet jövünk föl, hát nem tudom. 42, meg lehet, hogy a 41 se lesz meg. Bár ha azt nézed, van itt 99 nappal valaki a 43. helyen, úgyhogy ez nem biztos, hogy annyira számít a nap. És még ebbe is jobb volt, meg ebbe is jobb volt. Ebbe is viszont pontszámba szarabb volt. Meg kereskedésben jóval gyengébb. Tehát kereskedésben azért nagyon húzok, úgyhogy remélem, hogy az jó lesz. Meglátjuk, gyerekek, meglátjuk, úgyhogy like, comment, share, iratkozzatok fel, We Are Gaming Hungary, és természetesen találkozunk a következő részben, vagy valamelyik következő videónkban. Ja, meg hát nézzétek a új tartalmaimat is. Ugye most egy kicsit belefekszek még a VR-be is, úgyhogy még abból is lesz. Remélem, hogy mindenkinek be fog jönni, aztán szépen nyomatjuk, most már elhagytuk a 200-at, hamarosan 1000, remélem, és akkor egy jó kis sorsolás lesz, valami kis nyereményjáték, hogy ti is kapjatok valamit. Úgyhogy köszönöm előre is, aztán majd találkozunk a következő részben. Na, sziasztok!